Szerinted mekkora lehet a VPC teraszburkolat teherbírása? Nos, van a pontterhelés és a megoszló terhelés, azaz mekkora terhelést bír el a teraszburkolat négyzetméterenként. Ez a videó a pontterhelésről szól, azaz a két pálmafa közti leggyengébb pontján mekkora terhelés visel el. Az első generációs VPC egy ponton hozzávetőleg maximum 350-400 kg terhelés visel el anélkül, hogy az beroppanna. A VPC, gurus VPC a piacon az erősek közé tartozik, pontosan ezért én 400 kg-val számolok. Ez olyan, mintha 6 sörös hordót tennél egymásra, és a tetejére még a csapost is ráültetnéd, vagy egy hatalmas könyveszekrény telepakolva enciklopédiával. A második generációs VPC teraszburkolat még ennél is erősebb. Az egy ponton olyan 550-600 kg-t bír el. Ez olyan, mintha egy Harley Davidson tennél rá egy gyűszűn a VPC teraszburkolatra, utassal, csomaggal együtt. Ellenőrizd le az elhangzottakat úgy, hogy kéred az ingyenes termékmintát.